31. Vekerlei napok keretében szervezett nyitott templomok elnevezésű séta, amely az országban éppen zajló Arszakra fesztiválhoz is kapcsolódni kívánt, a templomtérről indult Somogyvárin és Seregi Zsuzsa és férje Somogyvári István vezetésével. Elsőként a téren található, a 20. század elején neogótikus stílusban épült római katolikus templomba tértek be a sétálók. Ezeket a templomokat a sétálók nem nagyon ismerik. Lehet, hogy egy-egy templomot ismernek, hogyha annak a templomnak a vallását követik, de nagyon sokan messziről jönnek, akik nem járnak itt templomba, vagy egyáltalán nem járnak templomba, tehát minden információ érdekelheti őket. A katolikus templomot 1904-ben szentelték fel védőszentjei Szűz Mária és Szent Rudolf. Ennek a templomnak a különlegessége, hogy a két falán, a bal oldalon a Krisztus, Szent József és Szűz Mária, de jobb oldalán a magyar szentek. Szent István középen, Szent Erzsébet és Szent Margit található. Ilyen magyar szentek kompozíció nagyon ritka a mi templomainkban. A séta a templomtér túloldalán lévő további két templommal folytatódott. Először a református, majd az evangélikus templom következett. Az, hogy a téren ennyi templom található, tudatos tervezés következménye. Korábban a II. Világháború előtt még az izraelita imaház is itt állt az egészségügyi intézmény helyén. Az épületeket nem csak belülről, de kívülről is szemügyre vették a résztvevők. És ebben az épületben még óvoda is van, óvodának is ad helye. Itt kívül pedig a sarkon, ez már itt határos is ez a telek, avval régen úgy hívták, hogy református kultúrpalota a földszinten nyomdával, lelkészlakással és közös helyiségekkel. Most a földszintjén a Nagy Balogh János kiállító helyiség van, képzőművészeti kiállítások helyszíne. Két református templomot is megnézzük, az egyik az egy várszerű kerektemplom, ez a jellegzetessége, ez a Vekerletelepi templom, a másik itt a templomtéren látható, mielőtt itt állunk is. Ez Kispestnek a legrégibb temploma, ami toronnyal épült már. A kispesti szakrális élet szintereire fókuszáló séta a Vekerletelepi templomokkal folytatódott. A Kóstéren található munkás Szent József római katolikus templommal, majd a református templommal. Én örömmel adom át azt a helytörténeti tudást, ami van nekem. Igyekszem sokszor hozzátanulni is új dolgokat, és én úgy látom, hogy nagyon vegyes az érdeklődés, sokan vannak. Az egész kicsi óvodáskortól a nyugdíjasig minden korosztály képviselve van, tehát van érdeklődés ez iránt. Van, aki múzeumként tekint a templomra, és olyan szemmel nézi meg a színes üvegablakokat, szobrokat, faragásokat. Van, aki pedig a szertartások helyszínét, meditációs helyszínt lát benne, és hát szép mindegyik a magam nemében szép. A séta közben megpróbálunk olyan egyéb helyeket is mutatni, ami nem szerepel a hivatalos leírásunkban. Például a Hungária úton, ami az Ady Endre utat köti össze a Kóskároly térrel, találhatunk egy nagyon régi kőtáblát beépítve az egyik ház falába. És ezen a kőtáblán az áll, hogy régen templom állt e helyt, romjaiból épült e való e kő. Na most ez római korinak mondják egyesek a követ, de valószínűbb, hogy Árpád-kori templomnak a maradványa ez a kő. A felirat nyilván jóval későbbi, azt lehet, hogy a Vekerleterep létesítésekor találták meg, amikor ugye felásták a teljes területet, és a sok érdekes dolgot találtak, ott egy templom volt, mellette temető, és a temetőből csontokat tudtak
a régi gyerekek jó pár évtizeddel ezelőtt kibányászni, még az 50-es években is, amivel ijesztegethették egymást. A vekerletelepi református templom pianinójáról kiderült, hogy eredetileg Blaha Lujzáé volt, az orgonájáról pedig, hogy Hollandiából került a templomba, de mintha éppen ide tervezték volna. Kispesten a Békés Együttélés jegyében működik még több vallási központ is, például a baptista, a mormon és a metodista hívőknek is saját imaházuk van.